Üdvözlök mindenkit, Zsolt vagyok, ez pedig itt a Kundalini Sailing Élet a tengeren csatorna. Indul újra a szezon, kezdünk is. És a néni meg a háttérben, és ez tényleg? Üdvözlök mindenkit a Karib-szigetek egyik csodálatos gyöngyszeméről. Külön gratulálok innen is Tibinek, vett egy hajót, nincs több 6-os villamos. Egyébként igyekszem időről időre hozzá is visszatérni. Hamarosan bemutatom a hajóját, valamint azokat a módosításokat, fejlesztéseket fogjuk sorba venni, amikre szüksége lesz neki is a full-time sailing élethez. Mint ahogyan az elmúlt években megszokhattátok, mindig novemberben indítjuk el az új szezonunkat. Instagram oldalunkat feltétlen kövesse be, aki még eddig nem tette, mert azt tervezem, hogy sok olyan kis apró történetet osztok meg veletek, amit csak ott láthattok majd. Külön jó hír számomra, hogy előző szezonban elértük a 2500-as követőszámot, sőt túl is léptük már. Ezúton szeretnék megkérni mindenkit, hogy aki nincs feliratkozva, kérem tegye meg most itt a lenti linken. Köszi! Újra rendesen utazni fogunk. Vitorlázás, kalandozás. Akik végignézték az eddigi évadainkat, emlékeznek, hogy időnként voltak vendégek a hajón. Bár nem is az a jó szó, hogy vendégek, inkább útitársak. Emlékeztek Orsira és Románra. Ők BVI-n ültek be a Kundalinire és Martinikig jöttek. Kundalini, it's Spring Bay, jelentkezz! Sziasztok, Orsi vagyok, Virgin Kordáról jelentkezem. My name is Roman, I am friend of Orsi. No, I'm not from anything. Csodálatos, életre szóló emlék ez az időszak számomra. Azt hiszem Ádámot sem kell bemutatnom különösebben. Vigyázzatok, mert ő hamarosan újra érkezik a Kundalini fedélzetére. Megyünk boltba, nem fogok felvenni orvosi maszkot. Lejöttünk King Garden Bay-re, mert itt nincs nagy sor. A városban ilyen 100-150-200 ember áll sorba. Itt 2, 4, 6, 8, 9. helyre érkeztünk be. A Covid alatt kiszolgáltatottak voltunk, és csak egymásra számíthattunk. Egy erdélyi magyar hajóssal összehozott minket az élet. Kint ültünk Ádámmal a cockpitben, Marine Trafficot nézegettük. 2 nappal korábban már észrevettünk egy román nagystromú hajót, és a mai nap láttuk is, hogy nyugati irányba közlekedik Super Soul alatt, St. Joel északi részén. De nem gondoltuk volna, hogy bejönnek Super Soulba, és most itt vannak. Hát megleptük őket, mert 16-osan magyarul rájuk szóltunk. Közben megérkezett, átjött Év, a kanadai barátunk. Ő a Kundalini előtti hajón van, és most a Kundalini mögötti hajón pedig megérkeztek a Hargitan román cirkáló. Na mi van magyarul? Ő éppen óceánátkelés előtt volt, így közös erővel készítettük fel a hajóját. Volt vele gond, nem mondom. Nagy mákja volt, hogy összetalálkoztunk vele. Ádám, Orsi, Román és én egy emberként, egy csapatként dolgoztunk a hajóján. Gyakorlatilag megyünk át a Kobrához, kis orvoslás fog következni, felküldjük az árbócra és leszedjük a forstét. Menjünk! Single leg, oh he rap. You thought it was a drought, that's cap. I get the front and I get the back. Lil Uzi the facts, like that's a rat. Bought some new boots just to wear them out. Bought a new Beamer, I run it to the ground. I used to say nothing, I bet they hear me now. Handle my business, no need to hear me out. Talking too much, say less. If it's less than the check, say less. If you can say it best, say less. I'm taking all best, say less. Megismerkedtünk kint Rékával, egy szintén erdélyi magyar lánnyal, aki BVI-on él, és azóta folyton friss információkkal lát el minket British Virgin Islandről. Úgyhogy Réka, innen üdvözöllek, és köszönöm szépen, hogy folyton válaszolsz a hülye kérdéseimre. Köszi! Tortola, West End, Super Soul, fantasztikus emlékek. Még mindig itt cseng a fülemben, ilyen kifogástalan brit akcentusa, és szerelmének, az amerikai mindig vidám készis penótos csirkéjének az ízét sem fogom soha elfeledni. Ádám tudna mesélni az öreg Dave-ről, az öreg kanadai nyuggerről, akit csak egymás között B-campernek hívtunk, mert egyszer akart a hajóvásárlása után kivitorlázni az öbölből, és a parti őrség visszafordította a Covid szabályok miatt. Zajlottak az események, miközben menekültünk a Covid szabályok elől, és tengeren töltöttünk hosszú heteket. Imádtam. You're talking in riddles, just let it go, and trust me if you love me so.
művelsz, Eden? Miket kerülgetsz itt? Bójákat kerülgetünk. Hát milyen bójákat? Hát ilyen tanuló bójákat. Tanuló bójákat, meg etető bójákat? Rutinpályát nyomod? Ma van a rutinvizsga. Arra gondoltam, hogy ebben az évben is szívesen adna otthont Kundalini azoknak az utazóknak, akik szívesen fedeznék fel a Kis Antillákat Martiniktől Szent Martinig. De mutatom az útvonalat, miről lenne szó. This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear light as any to see the horizon and the far. Excuses were two for a penny. Azoknak, akiknek tetszik ez az útvonal, és az elmúlt évek kalandjai alapján magukénak érzik a Kundalini feelinget, a Kundalini életérzést, és szívesen hajóznának a Kundalini vitorláshajó fedélzetén, részt vennének velünk új kalandokban, akkor szívesen látjuk őket. Hogy nézne ez valójában ki? Budapesten felülsz egy gépre, párizsi átszállással Martinikre vagy Guadalupe-ra érkezel. Onnan taxi, és már egy rövid dingizés, megérkeztél a saját fürdőszobás kabinodba, Kundalinire. Hogy mennyi időre? Van látnivaló bőven, kaland is lesz bőven, Covid szabály ide-oda, minimum 2 hétben gondolkozz. Minden szigeten van reptér, és kis túlzással haza is tudsz bárhonnan menni. Mennyibe kerül ez az egész? Juss el ide, és szállj be a hajókasszába, ennyi. Írj Instán, és megbeszéljük a részleteket. Repjegy és a napi hajókassa, ilyen lehetőség azért nem sok van, ugye? Szóval ez most mindenkinek szól. Ja, nem mindenkinek. Bató Janó nem jöhet, ő csak januárban, neki BVI-t ígértem meg, hogy végig sörözzük meg, rumozzuk. Na akkor várom a kalandolokat. Igyekezzetek, mert 1 hét múlva indulunk.